Sziasztok! Most játékokat próbálok ki, nézzük, hogy nyerek, vagy nem. Na nézzük, első játék. Mondom, menjél már oda. Jó, megvan. Következő játékot nézzük. Nem. Aj. Kezdjük újra. Nem. Újra kezdtük. Jó, jó. Megvan, ez is jupi. Következő játék. Úristen, de közel volt. Ennyi. Jó, még egy. Jó, ennyi volt. Jön a következő játék. A következő játék, megnézzük, hogy melyikhez való. Jó. Akkor fordítva, na nézzük a következő játék, ezt megnézzük, hogy melyiké. Akkor ez ide, nem oda, ide. Ez ide. Ez ide. Ez meg, akkor ide, de nem jó. Újra játszom, mert ezt tényleg elrontottam. Jó. Jó. Jó, kész! Utolsó játék ez, amivel meg kell ütni. 8-as. Jó, akkor ennyi lenne a videó. Na, csüsztük!